Ismertette választási programját Madalin Gurujánu, a Nemzeti Liberális Párt sepsiszentgyörgyi polgármester jelöltje. A politikus elmondta, fejlesztési pólus szeretne létrehozni a városban, helyi termelők támogatásával és beruházások vonzásával. Elősegíteni a zöld energia hasznosítását, illetve minden tanintézetbe vezeték nélküli internetet biztosítana. Gurujánu támogatja több nyelvűséget és a városban élő nemzetiségek közeledése érdekében a vegyes tannyelvű iskolákat. Ugyanakkor kifejtette, túl sokat és fölöslegesen beszélnek az autonómia különböző formáiról, konkrét javaslatok nélkül.